előző szájban látszik, meg itt is. Fent van a Twitter elérhetőségem, egyébként Nagy Gergely becsületes nevem. Azzal keresem a kenyeremet, hogy mindenféle hülyeségeket csinálok, meg próbálok ki, és minél nagyobb hülyeség valami, annál jobban szeretek belenyúlni. Tipikusan olyan dolgokkal foglalkozom, amikkel az emberek annyira nem nagyon szeretnek, azért mert érdekes. A mai témám kivételez alól, és olyan dolgokról szeretnék beszélni, amivel szinte mindenki, aki valahol programozott, előbb-utóbb találkozni fog. Ez pedig a kód átalakítás, aminek például a refaktorálás egy szelete. De nem csak a refaktorálásról fogunk beszélni. Miért akarunk kódot átalakítani? Biztosan ezennyi példát tudnátok ti is mondani. Tipikus példa az, hogy refaktorálni akarunk, hogy egyszerűsítsük a kódot, szebbé tegyük, olvashatóbbá tegyük, vagy a változó neveket lefordítsuk németről angolra, érthetőség kedvéért, esetleg más library-t akarunk használni, vagy upgrade-elni akarunk egy újabb verzióra, ezernyi oka lehet a dolognak. Hogyan fog hozzá ehhez az ember? Ha refaktoriálni akarunk, akkor szerencsére a modern idékben rengeteg lehetőség van arra, hogy kiemeljünk függvényeket, átnevezünk változókat, függvényeket, ezt, azt, amazt. Rengeteg minden beléjük van építve. Hányan használhatok már olyan idét, ami tudott refaktorálni, és a refaktorálás részt is használ. Nagyon jó. Futottatok-e bele ezen lehetőségek limitációiba? Igen, sejtettem. A refaktorálás ugyanis, meg úgy általában a kód átalakítás nem egy triviális probléma, bár az ember gondolhatná, hogy nem olyan nagy örökösség végül is. Tudjuk, hogy mit akarunk csinálni, miért nem tudjuk megmondani ennek a szerencsétlen gépnek, hogy ezt, ilyenünk van, csináld belőle ezt, légy szíves. Hát azért nem triviális, mert a legtöbb nyelv az olyan, hogy a fordító megérti, még optimalizálni is tudja, az ember is többnyire megérti, viszont egy idének megmondani, hogy értse is a nyelvet, mert úgy lehet kódot átalakítani, hogyha valami elképzelésünk van róla, hogy mit szeretnénk csinálni, az nem egyszerű feladat. Ezért van az, hogy például a legtöbb idében ugye vannak ilyen refaktorálási lehetőségek, de ugye eléggé pontosan benne van, hogy ilyenfajta refaktorálást tud. Tud függvényt kiemelni, tud osztályt csinálni belőle, át tud nevezni dolgokat. Ez mind szép és jó, de hogyha ennél picit bonyolultabbat szeretnénk, akkor ott viszont megáll a tudomány, főleg, hogy olyan nyelven dolgozunk, ami eléggé komplex. Márpedig mai nyelvek többsége, lássuk be, nem triviális. Tehát például egy C++-nak minden részletét ismerni szerintem nincs olyan ember a világon. Például a kokáért, itt van egy egyszerű kis C-kód. Egyik oldalon, nekem jobb oldalon, nekem bal oldalon van az eredeti, aztán történt a alatta lévő library-ben egy kis átalakítás, és a jobb oldali kód lett belőle. Na már most ezt így idének megmondani, hogy én az egyikből a másikat szeretném, hát az szerintem könnyen belátható, hogy nem egyszerű feladat. Változtak a típusok, változott a szintaxis, de ugyanaz maradt a függvény neve. Változott a hibakezelés is, és még ki tudja minden. Viszonylag egyszerűek a változások, tehát ha az ember így ránéz, akkor látja a hasonlóságokat. De egy idének megmondani, hogy ezt szeretném, az nem egy egyszerű dolog. Na, itt jön a képbe az, hogy bizony van fény az alagút végén, nem csak az idék léteznek, van mód arra is, bizonyos feltételek teljesülése esetén, hogy programozottan lehet kódot átalakítani. Ennek például egyik, ha nem is feltétele, de rettentően sokat segít benne, a homoikonikusság, ami egy nagyon szép szó, és föl lehet vele vágni, hogyha az ember ismeri. Ez azt jelenti, hogy azonos kinézetű. Konkrétan a kód és az adat.
arra majd később visszatérek, hogy ez miért olyan nagyon jó. Mutatnék egy életből vett példát, hogy mi ez a homoikonikusság és hogyan kapcsolódik ez a témákhoz. Van például egy hányadás idő programozási nyelv, amiről már pár mintával ezelőtt beszéltem pár szót. Ez egy Lisp nyelv, ami Python AST-re, Abstract Syntax Tree-re fordul. Lisp nyelvekről annyit kell tudni, hogy sok bennünk az árujjal. És nagyjából ez alapján rögtön fel lehet őket ismerni. A nyelv az eléggé adhok módon fejlődött, és vannak benne olyan szintaktikai csúnyaságok, amiktől úgy szerettünk volna megszabadulni. Például itt az első oszlopban rögtön látszik is, hogy például az osztály definíció, az hát úgy finoman szóval nem szép, tehát amikor egy függvényt úgy definiálok, mint egy változót, csak egy ilyen furcsa FN szintaxist használok hozzá, ahelyett, hogy a normál defent használnám, amit mindenhol máshol. Tehát ezt úgy kell elképzelni, hogy Pythonban, hogyha így lenne, az körülbelül úgy festene, hogyha egy függvényt nem def-fel definiálna az ember, hanem azt mondaná, hogy a változó név egyenlő, és utána jönne egy baszai hosszú lambda. Nem szép. Na, ezeket szerettük volna átalakítani, hogy egy picit olvashatóbb, meg szebb legyen, meg hasonló. Viszont van egy nagy probléma. Hogyha ezeket itt mind elvégezzük az átalakításokat, akkor bizony mindenki, aki ezt a nyelvet használja, az nagyon fog minket utálni, mert újra kell írni az összes kódot. No, mi lenne, hogyha mellé adnánk egy olyan eszközt, ami átírja helyettünk a kódot, akár menet közben is? Mert milyen nagy jóság az. Na, és itt jön be a homoikonikusság, mert hogy is van itt a programozott átalakítás. Konkrétan így. Nagyjából így néz ki a kód, ami elvégzi az átalakítást. Az a lényege az egésznek, hogy ha a kódot és az adatokat ugyanazzal a szintaxissal, ugyanazzal a formával tudod leírni, akkor nem kell külön parszert írni, nem kell külön logikát építened az átalakító programba ahhoz, hogy értelmezni tudd a programkódot, mert ez benne van a nyelvben. Ugyanúgy, ahogy az összes adatstruktúrát kezelni tudod, ugyanúgy tudod a kódot is kezelni. Annyi az egész, hogy beolvasod a fájlt, és nem végrehajtod, hanem csak megtartod az abstract szintaxist, ami egyébként pontosan ugyanúgy néz ki, mint bármelyik adat. Innentől kezdve rettentően egyszerű olyan szabályokat írni, hogyha ezt a mintát látod, akkor csinálj belőle egy másikat. És mivel interpretált, félig meddig interpretált nyelvről van szó, ezért ezt futás közben is meg lehet csinálni. Például a kokáért, ránézésre nem tudom mennyire érthető a kód, igazából föl van sorolva néhány szabály. A tömb első eleme, hogy egy minta, hogyha ilyesmit látsz, akkor a második elemet csinál belőle. A tilde kérdőjellel kezdődő dolgok, azok a változó elemei a mintának, és ilyen egyszerű behelyettesítéseket lehet csinálni. Persze, hogyha ennél bonyolultabbat akar az ember, azt is meg lehet csinálni vele. Az úgy nyilván egy kicsit hosszabb lesz, de azt is lehet. Mit nyertünk ezzel, és mire jó ez az egész? Nyertük azt, hogy a kódadat, ami elsőre lehet, hogy nem tűnik olyan rettentő nagy nyereségnek, de amikor alkalmazni lehet az összes tudásunkat, amit az adatokról tudunk, ugyanazt a kódra is rá tudjuk vetíteni, statisztikát tudunk csinálni a kódból, azt föl tudjuk dolgozni, és ugyanúgy tudjuk kezelni, mint egy adatot, abból rettentően hasznos információkat lehet leszűrni, főleg, hogyha rettentően nagy a kódbázisunk.
Jelentük azt is, hogy nem kell külön parszert írni, ezt mondjuk a homoikonikusságnak nagy előnye. Ha az adatokkal dolgozni tudunk, akkor a Google-dal is. Hasonló okokból deklaratívan leírhatunk az átalakítások. Ezt látod, ez legyen belőle. Nem mondod meg, hogy hogyan, azt elvégzi ő a háttérben. Nem kell róla tudni. Amennyiben mégsem írhatunk le ilyen egyszerűen, és picit több logika kell bele, azt ki tudjuk imperatívan elkészíteni. És ezt még nem említettem, az egész motornak a legnagyobb előnye, hogy relációs programozás szerűen van megoldva. Konkrétan minden reláció, amit itt, tehát minden szabály, amit itt korábban láttunk, ezek megfordíthatóak. Tehát azt is tudom mondani, hogy ha bal oldalit látjuk, akkor csináljon meg belőle az előzőt. Az összes, ami relációs módon van leírva, azt vissza lehet fordítani. Ezt tudjuk használni egyrészt arra, hogy obfuszkáljuk a kódunkat, aminek mondjuk nyílt forráskód esetén kevés értelme van. De például, hogyha az ember olyan versenyen vesz részt, ahol minden rondább kódot kell írni, akkor ez egy kiváló lehetőség arra. Egyszerűen azt a szabályrendszert, ami a kódodat szebbé tesz, és mindenféle szebb megoldásokat javasol, visszafordítod, és olyan bűnronda lesz, hogy ihaj. Kérdés, hogy megvan-e a Szent Grál? Ha adott egy homoikonikus nyelv, amiből azért van pár, úgy gyakorlatilag a Lispek mindegyike, és még ezen kívül is vannak ilyen nyelvek. Van egy relációs programozási nyelvünk, vagy a nyelvhez egy kiegészítés, Clojure-höz, High-hoz, Python-hoz, gyakorlatilag mindenhez van ilyen. Rákerestek például arra a szóra, hogy Minik Andrán, akkor gyakorlatilag minden programozási nyelvhez van erre megoldás, még C-hez is. Mondjuk az nem működik annyira jó, de azért valamennyire működik. Ha ez mind megvan, és tudunk olyan programot írni, ami megbízhatóan átalakítja a kódunkat, akkor miért nem használja ezt mindenki? Hát sajnos nincs meg a Szent Grál, mert azért az ilyen homoikonikus nyelveknek is vannak hátulütői, például ott vannak a makrók. Most nem a C makrókra gondolok, hanem picit komplikáltabb dolgokra finoman szólva. Lisp nyelveken a makrók többnyire úgy működnek, hogy fordítási időben kódot generálnak. Na már most, amikor van neked egy függvényed, ami használ egy makrót, ami meghív egy másik függvényt, ami kódot generál egy másik makró számára, és valahol ebben a láncolatban használunk egy olyan kifejezést, ami megváltozott, na hát az például nehéz átalakítani, mert hogy a makrókat ilyen programmal feloldani nem triviális, mivel hogy azokat futtatni kell ahhoz, hogy föl lehessen őket oldani, már pedig itt futtatni annyira nem szeretnék. Tehát a makrók be tudnak nekünk tenni. Viszont az egészből a tanulság, hogy ha az ember jól választ nyelvet, akkor vannak olyan eszközök, amik sokkal hatékonyabb kódátalakítást tesznek lehetővé, mint amit a szokványos idék megengednek. És nem csak olyan triviális kódátalakítások, amiket ezermillió könyvben dokumentáltak, hogy osztály kiemelés, meg ilyen-olyan patternek, hanem tényleg olyanok, amiket az ember saját maga le tud programozni viszonylag egyszerű szabályokkal, vagy szabályok sorozatával, és az adott feladatra speciálisan összeállított szabályrendszerrel akár a teljes kódbázis átalakítható. Nagyjából ennyi lett volna az előadás. Van-e kérdés esetleg ezzel kapcsolatban? Linkek majd a végén lesznek. Igen? Ha jól értem, akkor ez egy olyan eszköz, amit
ti fejlesztettetek ki, azért beszéltem róla. Szóval ez nem vagy definiálva, ez az első kérdés, hogy ezt ti találtatok valamit, ezt használtátok, jó volt a tapasztalat? Hát igazából is. Alapvetően úgy készült a cucc, hogy volt Clojure-hoz egy hasonló megoldás, ami szintén ilyen relációs módszerekkel tudott kódot átalakítani. Az inspirálta a hályos megvalósítást, amit utána mi tartottunk, meg mi tartunk karban, függetlenül a Clojure-ös eredetitől. Tehát igazából a közös kód nem nagyon van, csak az elképzelés, hogy hogyan működik, de alapvetően a hályhoz készült, és a hály fejlesztői többek között én tartjuk karban. Igen. Hogy találtok zsűrit a kózgondossági versenyre, és hogyan győzitek meg, hogy az jó is lesz? Nem tudom. Szerencsére nem kell keresnünk. Maguktól is jönnek az emberek, hogy szeretnék ilyen versenyt csinálni. Különböző nyelvekhez is van, lehet, hogy... Could that make me cry.org? Például. Meg ott van a International Obfuscated C-Code Contest, az például egy zseniális dolog. Volt olyan verseny, ami arról szólt, hogy olyan kódot kellett beadni, ami látszólag teljesen ártalmatlan, viszont valami nagyon csúnya dolgot csinál. Arra is tehát annak a kód, olyan kódnak a gyártására is kiválóan alkalmazható egy ilyen szabályrendszer, csak ügyesen meg kell csinálni a szabályokat. Már akkor így az ember megírja a kódot, ami csúnya dolgot csinál, és azt mondja a szabályrendszernek, hogy varázsolják köré egy olyan apparátust, ami ezt az egész csúnyaságot elrejti. Vagy azért, mert... Eskorintják visszafelé. Pontosan. Van-e még egyéb kérdés? Nincs. Akkor itt vannak az elérhetőségek. Föntebb az enyém, az alsó három pedig a hánynyelv, az IRC csatornája, illetve az eszköz, amiről beszéltem, aminek Hidiomatika neve. Nagyjából ennyi. A szájok egyelőre még nincsen online, mert Google-tatóban nem jöttem rá, hogy hogyan kell ahhoz szép URL csinálni. URL shortener-t nem nagyon akartam használni, de majd valamit kitalálok, és a meetupon beküldöm majd kommentbe a megfelelő helyre. Köszönöm szépen!